Hamarosan itt a Szüreti Fesztivál, Kiskunhalas talán legnagyobb eseménye. Üdvözlöm a hallgatókat, Nagy Andrea vagyok. Én is izgatottan várom a 3 napos rendezvényt, gondolom hallgatóink is így vannak ezzel. Pontosan ezért kerestük meg Nagyapáti Ivettet, a szervező Halasi Média és Kultúra Nonprofit Kft. Ügyvezetőjét, akit most a telefonvonal a másik végén üdvözölhetek. Szia! Szia, Andi, és üdvözlöm a hallgatókat is! Szeptember 11, 12, 13-án péntektől vasárnapig kerül idén is megrendezésre a sokak által várt Szüreti Fesztivál. Mi az, amit már biztosan tudunk a programokkal kapcsolatban elmondani a hallgatóknak? Igazából mindent tudunk most már a programokról, mind 3 nap lesz nagy fellépőnk. Első nap Carbon Foods koncerttel szórakoztatjuk a közönségünket, szombaton Tóth Gabi koncert lesz, és vasárnap Takács Tamás Blues Banddel zárjuk a napot. A nagy fellépők mellett lesz a szokásos borudvar, ami most kivételesen a Városháza udvarán lesz, fel fogjuk avatni. Itt lesz egy külön színpad, ahol első nap inkább népiesebb folklór zenét hallgathatnak az érdeklődők, másnap, tehát szombaton lesz fiatalosabb a borudvar, a nagy színpadon pedig fordítva tematizáltuk, tehát a nagy színpad lesz pénteken a fiatalosabb, illetve populárisabb, inkább úgy mondom, és szombaton az lesz a népiesebb folklór jellegű programmal tele. A Szüreti Fesztivál egyik csúcspontja szokott minden évben lenni a szüreti menet. Az idei évben mire számíthatunk? Azt elmondom gyorsan zárójelbe, hogy mindig is lenyűgöző, amikor fantasztikus népviseletben jönnek a táncosok az utcán. Honnan várhatók most táncosok, illetve a menet pontosan honnan indul, hová érkezik és mikor? Szombaton 1:30 a Kuruc szobortól indul majd a menet. Nagyon készülnek a lovasok és hintósok is lesznek. A hintókon a delegációk fognak ülni. Színes lesz nagyon a menet, több néptánc együttes is fellép, jönnek Szent Tamásról, Kéméndről, Felvidékről hozzánk, magyar kanizai testvérvárosunkból is jönnek, de természetesen a halasiak is, a Halastánc együttes és a Kiskuntánc együttes is képviselteti magát. Emellett a Paván zászlót forgatók, akiket nagyon szerettünk régen, és újra megtisztelnek jelenlétükkel. A Tűzi-vízi táncegyüttes Kecskemétről, a Tisza táncegyüttes Magyar Kanizsáról, őket fogadjuk, és az iskolák is ugyanúgy, illetve az egyesületek részt vesznek majd a menetben. A Városi Fúvózenekar is kamionon fogja szórakoztatni az érdeklődőket, lesz a hagyományos mustosztogatás, tehát a traktorokról és a pótkocsikról mustot fogunk osztogatni a nedűre vágyóknak. Amiről még nem beszéltünk, a megszokott útvonalon érkezik a menet, tehát a Kossuth utcán fogunk tudni várakozni a menetre? Így van, tehát a Kuruc szobortól indul, végigmegy a Kossuth utcán, elkanyarodik a Köztársaság utcára, és a Városháza utcán, ami ugye a múzeum és a Városháza között található, ott jön végig a szokásos módon a bank és az áruház előtt. Tehát a menetet majd a bank oldaláról és a mozi oldaláról lehet megnézni, a színpadi fellépések pedig a tér másik oldalán lesznek megtekinthetőek. Biztos vagyok benne, hogy a város apraja nagyja részt vesz a Szüreti Fesztiválon. A Halas Rádió pénteken és szombaton délután helyszíni riportokkal is jelentkezik. Nagyapáti Ivettnek köszönöm szépen, hogy a rendelkezésünkre állt. Én is köszönöm, további szép napot. Találkozzunk szeptember 11, 12, 13-án a Kiskunhalasi Szüreti Fesztiválon. A Halas Rádióban Nagy Andreát hallották.